Kezdem. Mindent megtalálom. Megyek. A kategória, ez nem más, mint... Ők vagyunk. A vers második helyzet. Ez második. Jó, akkor a Linda sport. Igen, táncozó. Nekem csak a második. Az első. Jó. Az első legyen. Énekkategória első helyzete Súti Csilla. Az énekkategória nagyon erős volt, hogy el kell mondani, hogy mind a hárman nagyobb voltatok. És szerintünk a második helyzet nagyon lesz. És akkor Sós Péter a harmadik helyzet. Miért mosolyogtok? Nagyon-nagyon. Akkor...